Köszöntelek titeket, srácok! A mai videó addig tart, amíg meg nem nyerek egy meccset a Stumble Guys-ban, és 3 kör lesz. Na srácok, itt is vagyunk az első meccsben, ami egy ilyen blogdash-es event, és ja, ezen kell megnyernem egy meccset. És az egész meccs így végig megy, szóval az egész meccset felveszem. Hogy nem lesz benne vágás, meg semmi. Szóval, ja, amúgy, mit akarok, hogy TikTokon most nem igazán leszek aktív, áttérek egy kicsit a YouTube-ra, mert már kicsit meguntam a TikTokot, és igen. Fogok videózni, meg ma is lesz például live, de nem tudom, kicsit már unom a TikTokot, és akkor át szeretnék térni egy kicsit YouTube-ra, hogy YouTube-on is meglegyen ugyanaz a úgymond szerencse, ami a TikTokon is van, mert 1220 követőm van TikTokon, és igen. Szóval most, hát nem azt mondom, hogy abba hagyom így örökre, csak így, ja, hogy nem abba hagyom örökre, csak nem igazán leszek aktív. Szóval igen, áttérek a YouTube-ozásra, szóval nem tudom. Hát lesznek, ha meg lesz az, nem tudom mennyi követőtől lehet élőadásozni, YouTube-on lesznek élőadások, és igen. Lesznek élőadások, lesz minden, ugyanazok, mint TikTokon, mert az összes videómat TikTokra töltöttem fel, kivéve egyet. Egyet azt nem... Az egyiket azt nem TikTokról szedtem le. Az egyiket azt megcsináltam és felraktam YouTube-ra. De igen. Na, jön a labirintus. Kösz, hogy kitörött, broszki. Nagyon kedves. Na, középre. Kurva Isten. Na, nem mondtam semmit. GG. Na, srácok, közben így pörgetek egy ilyen ingyenes pörgetést, mert hát miért nem? Beadna egy speciált, hát nem is kell mondanom, örülnék neki, és hát tesó, ezt sose adja be. Nyilván ötgem, nyilván. Várjál, menjek egy Lego Blogdast. Tudod mit? Na srácok, itt is vagyunk a Legendary Blogdashben. Hát, ja, hogy ezen azért én jó vagyok Lego Blogdashben. Szóval én általában a Legi Blogdashben jó vagyok. Várjál, felrugom. Egy kapatást. Áú. Na takarodj. Aha, anyád majdnem letolt. Takarodj. Na, azért. Takarodj már, a Tetriszt amúgy én utálom. Az összes többi elmegy. Az összes, tényleg. Csak a Tetriszt az gyűlölöm. Vágod? A Tetris emótát az gyűlölöm. Mert gyerek fogja, oda jön, beledobja a Tetriszt a pofámba, mintha leboxolna. Azt így fogja a gyerek, azt így, ja. Pofámba dobja a Tetriszt, azt akkor olyan, hallod, én a Tetriseseket utálom. Tehát mondjuk kérdezhetitek, hogy miért nem vettem meg, mert azt hittem, hogy nem lesz ennyire OP. De hát OP olyan, mint a box, csak a pofájába kell menned a gyereknek, és onnan kell boxolnod. Szóval igen. Meg konkrétan. Dik itt egy magyar.
Ha ezt megnyerném, akkor jó lenne, srácok. És jó, egy kis patulázva. Vigyázz fel, laza. Jó. De nem értem. Valamit nem értek, hogy volt a Hunternek a videója, amik a spatulás bétáról, meg a Karate Chop. És ott akkorát ütött a spatula, hogy hallod? Így kirepült, hogy nézd, ide jössz, így megütöd, és most olyan volt, mint a kirepült volna az egész mapról. Szóval igen. És ha azzal megtanul valaki espézni, tesó, azt kiespézik, azt kidobja, azt letörlődik a Stumble Guys olyan szinten. Ki lehetett volna espézni, hát hallod? Szóval ezt nem értem. Mert lehet azért, mert az csak a béta volt. Szóval igen. Jó, bejutottam, let's go. Na, hogy így ha így megkérdezné tőlem valaki, hogy a Stumble Guys-ba melyik emótokat utálom a legjobban, akkor az egyik az a Tetris lenne, az biztos, meg talán a Mr. Beast kész. Vagy hát nem. Igen, a Mr. Beast kész az ilyen, nem tudom, ezek a dobálósak nekem nem annyira jönnek be. Ezért is nem vettem meg, mert nem értem meg. És a spatulát pont volt annyi eszem, hogy tesó, már lejárt volna, vágod, egy nappal lejárt volna, és jó. De nem. Na szóval, hogy a Tetris lenne az, mert hogy nem, ott tartottam, hogy a spatulát az pont volt annyi eszem, hogy mikor lejárt volna a Stumble Pass, azelőtt én egy nappal volt annyi eszem, hogy megvettem. Hát hálás vagyok érte magamnak, őszinte legyek. Mert igen. Hálás vagyok érte magamnak, hogy volt annyi eszem, hogy ezt megvettem. Hogy, ja. Látod? Aha, ott egy Tetrises. De ez nem jön ide az arcomba, addig jó. Várjál. Rugás. Aha, itt okosan kell. Okosan. Jó. Csak chill. Chill. Azt a rohadt mekkora szerencsém van, tesó. Fú, azt ki lehetett volna. Szia! Jaj! Jó! Szép, tesó. És ez azért is jó lenne, ha ezt megnyerném, mert egy ember van, ez az egyik, anyád. Aha, muszáj klatcsolnom. Ezt beadom. Jó, beadtam. Jó, megyek normálisan. Jó, hát ezt megnyerem, én csak az a baj, hogy a gyerek az már láttam, hogy azért neki már van tapasztalata a játékkal kapcsolatban. Ezt fölrobbantjuk? Jó, az kiesik. Ne, tesó. Léci. Jó, szép, tesó. Aha, taunt. Jó. Hát ez sokáig fog tartani ez a küzdelem, mert az a gyerek is pro, úgymond pro. Aha, tudod kinek üssed ki. Léci! Jó! Megnyertem, srácok! GG! Nyertem 50 gemet, vagy mennyit. Nem tudom már mennyi amúgy. Várjál, srácok, ezt még megnézzük a videóba, hogy mennyi gemet nyertem. Várjál. Ott van tournament, 4-es szint, 50 gem! Annyi vagy!
Hát ez szó, akkor srácok, meg is van a győzelem. Akkor köszönöm szépen, hogy itt voltatok ebbe a mai videóba. Remélem, hogy izgalmas volt és tetszett. És ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. És hát jönni fognak YouTube-ra is a tartalmak. Inkább YouTube-ra jönnek a tartalmak, mint TikTokra. A leírásba vagy a kommentekbe leírom a TikTok nevemet. Kövessetek be. Az a cél, hogy legyek kreátor. Na, akkor sziasztok, srácok! Mindenkinek szép délutánt kívánok! Sziasztok!